A természet apró szigetekre szorult vissza, a hamis és mesterséges világ tengerében. Szigetekre, ahova az ember ellátogathat megcsodálni, fényképet készíteni a lakóiról, legyen szó állatokról, növényekről, fákról, sziklákról, folyókról vagy hegyekről. Mint ha valami különleges kiállítási darab lennének egy múzeumban, anélkül, hogy felfogná, hogy valaha ezek a sziklák, völgyek, folyók nem védelemre szoruló örökség voltak, hanem saját otthonunk, saját szupermarketünk, saját iskolánk. Egy szóval, a saját bolygónk. Sziasztok! Úgy gondoltam, kiviszlek magammal titeket a csodás ébredező erdőbe, aminek bár jó részét elárasztotta a folyó, ennek ellenére találtam egy harsányzöld, mohaszőnyeggel borított kidőlt fatörzset, amin ücsörögni lehet. Mivel még elég őszies a táj, az az ötletem támad, hogy készítek néhány tavaszias rajzot. Hogy különlegesebbé tegyem az alkotásomat, ezúttal papír helyett képkeretüvegére firkálgattam Posca markerekkel. Amiket ti is könnyedén be tudtok szerezni a firkabox.hu-ról, illetve minden nagyobb papírírószer üzletből. A Posca filcek különlegessége, hogy rengeteg felületen használhatók, szagmentesek, üvegről könnyen lemoshatók, és emellett a színek keverhetők egymással. De, ami számomra a legfontosabb, hogy nem ütnek át a papírlapon. Nagyon kellemes volt a kopár lombok között veszülődő napsütésben rajzolni, madárcsicsergéssel körülvéve. Ha tehetitek, próbáljatok ki ti is. Remélem sikerült átadnom a békés természet hangulatát, nagyon sokszor szeretnék majd még erdőben művészkedni, és ha van kedvetek, tartsatok velem meg közelebb is. A Posca filcek elérhetőségét megtaláljátok a leírásban, és persze a pillangók nyomtatható sablonját is linkeltem. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!